Sziasztok, Andris vagyok, és szeretnénk egy új trükköt bemutatni. Hogy akkor itt van egy dász, két dász, három ász, és negyedik ász. Akkor itt van a 4 ász a kezembe, ráteszem a pakli tetejére, lerakom a 4 ászt, és akkor mindegyik paklira teszek 3 lapot, megfogom az első paklit, megrázom, megfújom, és nincs benne az ász. Nincs benne. Megfogom a második paklit, megrázom, megfújom, és nincs benne. Megfogom a harmadik paklit, megrázom, megfújom, és nincs benne. Megfogom a negyedik lapot, megfogom az ászokat, beleteszem, és itt van mind a 4 ász. Na, ez a trükk nagyon könnyű, akkor annyit kell csak csinálni, hogy pakliból ki kell keresni a 4 ászt, így megfogod a kezedbe, alulra teszel egy 3 másik lapot, szóval most például egy király, egy 4-es, még egy 4-es, és akkor fölötte van a 4 ász, akkor megmutatod úgy, hogy itt van egy ász, alulra leteszed, még egy ász, alulra leteszed, és a harmadik ász, és a negyedik ászt így felfordítod, és visszateszed a pokliba a kártyákat, és akkor azt mondod, hogy leteszed a 4 ászt, pedig akkor a 2 4-es, meg akkor most például a király. De ez bármelyik lap, most tök mindegy. És akkor így, és akkor leteszed a felfordított ászra a másik 3 ászt, és a többi már csak tök mindegy melyik. És ez már többi már színjáték, megrázod, megfújod, eltűnt az ász, megfújod a másikat, megrázod, kifújod, eltűnt az ász, megfújod a harmadikat, megrázod, kifújod, eltűnt az ász, megfújod a negyedik, megfújod az ászokat, levegőbe ráteszed, és itt vannak. Sziasztok!